igazából azért szerettem, mert nagyon sok helyen lehet alkalmazni azt, amit edzésen tanulunk, most a technikákon kívül is. Stabilitást ad, illetve egyszerűen fitten tartja az embert. Magát a sportot is nagyon szeretem, és az évek során ennek köszönhetően nagyon sok új barátot szereztem. A kedvenc élményem az első igazi szemináriumon volt, amit egy japán szenszei tartott, és nagyon jó élmény volt vele technikákat csinálni, és nagyon sok mindent tanultam. Nekem a kedvenc élményeim azok a nyári balatoni táborok, mert olyan barátokkal találkozok, akikkel viszonylag ritkán, és egy hetet tudunk ott együtt tölteni. Azoknak tudom ajánlani az Aikidót, akik szeretnének egy kedves, jófej és megértő közösségbe tartozni. Azoknak ajánlom elsősorban az Aikidót, akik szeretnének olyan sportot űzni délutánonként, ami nagyon jól fejleszti a testtudatot, az állóképességet, illetve a stresszlevezetésnek is tök jó. Ja, már megy. És milyen az edző? Nagyon jó arc.